18 éven aluliak számára nem ajánlott. Hello, srácok! Igen, jól látjátok, Rainbow Six. Méghozzá beta. Nálam ez egy igen várt játék. Felemás érzésekkel a játékot, mint Tom Clancy játékcím. Az engem mindig is vonzott és szerettem, úgyhogy ez alapból nekem meggyőző volt. Illetve amiket láttam, trélereket. Nagyon hasonló, mint egy Cségó 5v5-ös felállás, egy taktikai játék, ami egy új szint hoz bele ebbe az egészbe, mert ugyebár itt lehet felhozni pajzsokat, különböző egyéb barikádokat a terrorista részéről, illetve a kommandosok különböző helyzetekből, illetve helyzeteket tudnak létrehozni olyan dolgok által, hogy tetőről behatolnak, alulról kiszednek mondjuk egy terroristát, hogy körbelövik a padlót. Úgyhogy, na hát ez kemény, ilyen szerintem ilyen még nem is volt, úgyhogy ez amiket eddig olvastam és láttam, pozitív volt. Egy valami nagyon-nagyon-nagyon nem tetszik, az még hozzá a hát úgymond kiadó, de ez hülyeség, nem a kiadó, vagy hát nem tudom, hát az Ubisoft, illetve az Ubisoft az még hagyján az Uplay, ami által működik ez az egész játék, az Uplay-jel nincsenek jó kapcsolataim, úgyhogy reméljük, hogy nem lesznek problémák. Na, itt ugye bár rögtön fogad minket az audio, felirat kell. Zene hangerő legyen mondjuk hát inkább 10, a dialógus az legyen mondjuk 15, és akkor majd a fő hangerő lesz mondjuk kb. Egy 20, a kettesével van csak, a kettesével, jó, azt nem tudtam, úgyhogy igen, voice chat volume, nem tudom, meg fogom nézni, hogy ez befolyásolja-e a fő hangerőt. Ja, nem ez a hang, igen, felvétel hangerő. Majd megnézzük, hogy ez befolyásolja. Hát nem tudom, inkább ne legyenek olyan hangosak ők se. Ez addig applikáció. Jó, na. Nézzük kis itt rögtön a kezdés. First time a játék. Semmit sem állítottam, nem voltam együtt közös sem. Jó, a headset már azonnal felismeri, tökéletes V-Sync. Mi legyen, srácok? Olyan game rendering in 16.9, igen. FOV. Nézzük a FOV mi a plafon, 90 tökéletes. Én amondó vagyok, hogy V-Sync. Kezdésképpen nézzük meg V-Sync nélkül mi a plafon, illetve hogy meddig engedi ki alapból az FPS-t, aztán akkor folytassuk is. Voltak egy kisebb nézet eltéréseink, de már javult ez az egész. Igazából nekem elsötétül a képernyő, hogyha én itt rámegyek a képnek az applikációjára. Na, most viszont beadta, jó. Most adta be először, hogy mi van. Na, itt mutatja is, hogy milyen videókártya van a gépben, mennyi az adott VRAM, illetve mennyit foglal el. Hát,
3692, szóval nagyon durván 3700 megabyte RAM-ot kajál, az eléggé kemény, kemény. Na, szokásos. Jó. Plafon, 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 plafon. HBO, én HBO plusz vagyok. VR az kell, illetve itt mi van? Standard MSA, igen. Jó, hát akkor ez a... ez marad. Illetve... fél... jó. Játék gyerekek, maxon van. Akkor ezt vissza is rakom útrára. Ja nem, ezt elmozgatta, ugye? Ja igen, elmozgatta ez HBO, jó, akkor újra max. Ugye, max, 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 max. Jó, applikáció, igen. Most hirtelen meg 2677, ez már szebb, nem tudom, hogy... most nézzük mondjuk egy custom. Jó, nem ér különbséget, úgyhogy... nem tudom, mi volt ott előbb, ő tudja. Na, nem is akarom nagyon húzni az időt. Minden ott van, ahol kell, rámentem. Ugye? Off, nem akarunk sem. Ha ki van kapcsolva, figyeljétek, ha ki van kapcsolva, akkor... akkor többet eszik. Na most, ha megnézitek, így 2677 megabyte. Ha off, akkor 2800... hát én akarom használni, úgyhogy vissza. Jó. Nem tudom ez mi. Érdekes. Mindegy. Lehet, ez még jó, ez még úgy béta. Na, jó, minden megvan. Applikáció jó. Control, mouse. Ez nagyon kezdésképpen mondjuk egy, általában egy ötös beszokott jönni. Na, srácok, azért itt még belekukkantottam itt a dolgba. Itt különböző class rendszer látható, amiben különböző elit egységeknek vannak felsorolva a kiválasztott személyek. Hogy melyik milyen, igen. Ó, ez kemény, ez bitang. Ó, ez P90, ó. P90 az jó. Én csipás. Igen. Ez MP7. Ja, mondod, hogy legyünk FBI is, akkor ezen belül... hát, de amikor a SOTI az nem. Nehéz, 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 gél. Nem, franciákkal nem leszünk. Á, német nem, Amerika nem. Ez mi? A sasa szóval. Angol. Á, nem, jó, FBI. Hát ő szimpatikusabb, jó. Ja, ha, értem, szóval nekem kell ilyen, ha itt van ez a kredit, és akkor 500 ilyen értőt ki tudom hozni, értem, jó. Nem tudtam. Ja, unlock, jó. Azt benéztem. Keresünk. Na, talált, most elég gyorsan talált ahhoz képest. Ilyenkor mi a teendő? Még megvagyunk öten. És ilyenkor mi van? Jó. Tökéletes. Gyerekek, elindult. Iszunk egy kortyot, vagyis én iszok. Iszok az egészségetekre. Nem tudom milyen a grafika, nem tudom milyen az audio, nem tudom milyen az irányítás. First time-e. Együtt bénázunk. Most én bénázok, ti meg röhögtök. Ah! Ez a... na, nézzük végig. Igen. Ja, ezeket lehet kihozni. Jó. Öt kapjuk. Nézzük a fegyver. Jó, első. MP-t, jó. Második. P250. Nem P22, de ez nekem P250 feeling. Ja, hogy kinek az egyenruhája? FBI, FBI, FBI.
Shield vagy ilyen nitro? Hát inkább shield. Jó. Fogalmam sincs, miket nyomkodok. Secure the area. Keep the bombs protected. Jó. Hang az. Audio, picit lejjebb. Jó. Illetve control, itt muszáj. Aim, click. Ez muszáj. Amúgy a fovot nem érzem jelenleg, de jó. Na. Oh. Én a grafikát körbenézem. Ez mi? Én vagyok a terrorista. Most indul a meccs, jó. FPS, jó, 160. Grafika most így a első látásra 2015-ös színvonal, nem szebb, nem csúnyább. Semmi extra. Jó, egér. Bocs, bocs. Jó. Ez mit csinál? Op4 has located a bomb. You know what to do. Halló? Jó. Ez... Hagyjad, ez kiló... Jó, de ez hangtompít, az... Hagyj visszajátsz. Ú, az beteg fentről, hogy kiszedett. Ja, és akkor... Ja, kör egy, értem, aha. Jó. Ja, és akkor így tudunk kamerát, aha. Jó, nekem ez még új. Szokni kell. Bomb A. Egy vét, aha. Igen, én is CT-be jobban nőgyültem volna. Következők, nem tudom mennyire vagytok halkak, illetve hangosak. Nálam van hangja a játéknak, de lehet egy picit még rakuk rá. Jó. Ez marad. Ez 5-7 kinézett, úgyhogy ez maradhat. Smoke vagy... vagy ilyen falra felszerelt bomba. Smoke, smoke, gránát vagy flash. Gránát, gránát, az tök jó. Jó, hát menjünk oda. Ha itt döntjük el, hogy hová spawnol le a team, értem, amit bal oldalt bead, ott döntöd el, hogy hol spawnol be a team. Nekem nem tűnik halknak a audio része. De mondjuk kaptok még egy pici hangerőt. Nekem elég jó hang, úgyhogy nem visszaveszek, nem. Muszáj beállítani. Ne legyen az, hogy halk vagyok. Inkább egy picit legyen halkabb a játék. Most mi van? Én ebből ki akarok szállni. Hogy lehet ezt ezzel? 10 seconds to go. Az jump volt? 5 seconds to tudok jumpolni. Ah, be tudok menni. Aha, ja, így mérem fel a terepet, vágom. Your drone has found a bomb. The diffuser has been secured. Jó. Seek the bomb's location and defuse it. Ezzel váltok fegyvert. A fovot nem érzem. Egyáltalán nem érzem a fovot. A fegyveren nem érzem. You have dropped the diffuser. Ezt miért dobtam? The diffuser is now secured. Hát hagyja. Itt leszedek én bárki. Jó, az FPS nincs limitálva, hála jó Istennek. Ennek nagyon örülök. Ja, és itt vannak, hogy miket nyomogatok, akkor az úgy van. Jó. Bazd meg.
Ne. Jó, ezt még... Ja. Akkor le. Hát... Érdekes volt. Hogy lehet normálisan behatolni? Ott. Hogy ment fel az agya? Csinálok itt utat. Smokoltam. Ne! Ja, és fel tudsz... Aha, jó. Thanks! Azonban nem láttok be. Itt van. Hát ez hülye, láttátok? Itt voltam. Aha, jó. Nem baj, egyet öltem. Runt 2. Aha. Nem rossz. Érdekes. A shield az hasznos. A shield nem egy negatív dolog. Itt sokan fognak shieldezni, ahogy tapasztalom. Egyet öltem. Egy kettőt haltam, egyet öltem, ez szerintem ez egy rendkívül ilyen jó aránya. Na, nézzük, újra lehet választani. Igen, van ő, itt mi? Most legyünk franciák. Shield, jaj, shield, nekem kell shield, jó. Azt akarják, hogy garázs, de említem, hogy csak három playert láttok, de itt nem vagyunk, nem? Jó, öt fért, jó. Jó. Menjünk. Mivel rakom le? Ah, shield. Hagyjad már, hát a migránsokat ezzel tartanám vissza, vagy? Jövő vagy? Mindenki de Orbánban lehet. Lerakom én ezt, bár. Bomb location compromised. Plan accordingly. Nem tudom ezt hogy csinál. 10 seconds. Hagyj, de ilyen gettosan tudom, hogy mi. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Mit csinál? Hagyjad már magad! Ő. Én ugye ezt lerakom. Én fogok meghalni megint. Jó. Figyeljetek bejön, ne? Reloading! Jó, egyet megöltem. Relaxz, kiszedi, várd meg. Kúra száját be. A P90 nem rossz, de... De nem. Mission failed. Blue 4 neutralized. Nem rossz. Meg kell szokni, szóval nem lehet agyatlanul közlekedni a játékba. És ez tetszik, ez jó.
Ez ad egy alaptaktikai készséget, úgymond. De mi egyre kevesebben vagyunk, nem? Hát Orange Team. Hát csak ketten voltunk. Mi tuti kevesebben voltunk. Hát csak ketten, a player 2, enemy 5. Hát jó fej vagy. Na, mikből van még itt választék? Nem? Ne. Ja, de jó, vissza lehetett, jó? És shield. Ez shield. Medlin. Hú, ez jó szar fegyver. We need to locate a bomb. Kis jumpot lenni. Nem tudom merre kell menni, de ez a kis cucc, ez tetszik. Ah, kurva, ja, szét tudja lőni, benne? 10 seconds. És én miért nem spawnolok már le? 5 seconds to insertion. Hát jó, spawnolunk. A bomb must be located and defused. Ah, az a cél, ez soti? Ez soti? Hú, bazd meg, ezt benéztem. Ja, kinédeltem. Smoke, azt tetszik, szépen áram szép. Jó, csak nekem... Ah, milyen szép a hang. Okay. Ez kurva nagy gyerekek, de jön, oké, a játék. Szem lehet felvenni? Nem tudom már le. Nagyon okés a grafika szerintem. Viszont szerintem van bent monitor, van Monty on Blur. Ezt ki kell kapcsolnom. Leszedem.
Ez a shoti, ez nem is volt rossz ötlet. Seconds remaining. You have located a bomb. 10 seconds. One nem baj, jó volt. The diffuser has been recovered. Jó, de mi csak ketten voltunk. Mi csak ketten voltunk, ők már mennyien vannak. Még egyet nyomjunk, csak megnézem ezt a elmosódást, hogy ezt szépen ki lehet-e kapcsolni. Ja, ha is, akkor így is van vége, értem, akkor ez volt egy meccs. Ha, 141, de nem is olyan kevés. Tetszett. Értékelem, tetszett, jó volt. 5-ből 5. Options. Addig itt megnézem, hogy itt nincs olyan. Ez nem. Én szerintem olyan, mintha lenne ilyen mosódás, de... Shadows... Ez nem, ez bőr... Shadow... Reflex... HBO... Jó van, srácok, most ahogy néztem, felvettem több mint 20-valahány percet, úgyhogy elsőre ez ennyi. Utána úgyis többiekkel fogom folytatni ezt a játékot. Úgyhogy eddig nekem, mint audioilag, mint grafikailag, mint jelenleg irányíthatóságra nincs probléma. Beta, okés, FPS-em. Jó volt, oké, drága gép, erős videókártya, stb. Stb. De voltak már olyan játékok, ahol beta fázis is, eléggé alfa fázis volt. Mindegy, nincs mit ragozni. Az én játék élményem nagyon pozitívra sikerült. Idő még bedob a multiplayer, de ez szerintem gondolom minél öregebb a beta, úgymond eltelik több mint egy nap, mert azt hiszem ma jött ki. Sőt, hát ma is jött ki, mert ma aktiválta nekem is. Akkor igen, akkor gondolom én többen leszünk. Úgyhogy srácok, számomra meg vagyok elégedve a játékkal. Jelenleg, ha ebben a fázisban is kijönni, akkor szerintem ez egy egész különleges és jó játék lesz az én szemszögemből. Legalábbis elég jó felé közelítették meg ezt a világot. Úgyhogy, ja, akinek meg kedve támad, az induljon, menjen a CD Galaxisba, 100 forint egy darab beta kulcs, úgyhogy így van, srácok. Jó van, sziasztok, jók legyetek, folytatjuk majd innen.